Vörös Marti Mihály, a merengőz, Laurának. Hová merült el szép szemed világa? Mi az, mit kétes távolban keres? Talán múlt idők sötét virága, min a csalódás könnye rengedez? Talán a jövőnek holdas fátyolában ijesztő képek réme jár feléd, s nem bízható sorsodnak jóslatában, mert egyszer az csalúton keresed. Nézd a világot, annyi milliója, s köztük valódi boldog, oly kevés. Ábrándozás az élet megrontója, mely kancsalul festett egekbe néz. Mi az, mi embert boldoggá tehetne? Kincs, hír, gyönyör, legyen bár, mint özön. A telhetetlen elmerülhet benne, s nem fogja tudni, hogy van szívöröm. Kinek virág kell, nem hord rózsaberket. A látnivágyú napba nem tekint. Két veszt, ki sok két szórakozva kerget, csak a szerénynek nem hoz vágya kint. Ki szívben jó, ki lélekben nemes volt, ki életszomját el nem égeté, kit gőg, mohó vágy, s fény el nem varázsolt, földön honát csak olyan lelheti. Ne nézz hát vágyait távolába, egész világ nem a mi birtokunk, amennyit a szív felfoghat magába. Sajátunknak csak annyit mondhatunk. Múlt és jövő nagy tenger egy kebelnek, megférhetetlen oly kicsin tanyán, hullámin holdfény s ködvárak lebegnek, zajától felrémül a szív magány. Ha van mihez bízhatnod a jelenben, ha van mit érez, gondolj és szeress, maradj az élvel kínáló közelben, s tán szebb, de csalfább távol, ne keress. A bírhatót ne add el álompénzen, melyet kezedbe hasztalan szorítsz. Várt üdvöt kincse, bánatára lészen, ha kart hizelgő ábrándokra nyitsz. Hozd, ó, hozd vissza szép szemed világát. Úgy térjen az meg, mint elszállt madár, mely visszajő, ha meglelé zöld ágát, egész erdő viránya csalja bár. Maradj közöttünk ifjú szemeiddel, barátod arcán hozd fel a derűt. Ha napja lettél, szép delét ne vedd el, ne adj helyette bánatot, könnyűt.